Welcome everybody to today's interview within the frame of our Series CSE talk and We EP. It is about also listening to our members about the experiences of the past and of course the expectations they have from the European Union. Today we have Erzsébet Boros, the leader of the MKKS in Hungary with us. Welcome, Erzsébet. Erzsébet, what have been the impacts of COVID-19 on the public administrations in Hungary and of the local administrations in particular? Magyarországon a kormány a pandémia időszakában nem segítette az önkormányzatokat forrás biztosításával, hanem az iparűzési adóbevétel 50%-át elvonta a gépjárműadót, az államot terhelő egészségügyi védekezési költségek finanszírozását áthárította az önkormányzatokra. Az önkormányzati köztisztviselők a forrás elvonások következtében kiszolgáltatott helyzetbe kerültek, alacsony keresettel végzik a munkájukat. Ez persze már korábban is így volt, az MKKS ennek a kereseti pozíciónak a megváltoztatásáért 5 országos önkormányzati közigazgatási sztrájkot tartott. Az önkormányzati köztisztviselők a COVID-19 idején munkájuk során az ügyfelekkel történő kapcsolattartásban biológiai kockázatnak voltak kitéve. Jelentős részben megváltozott a munkakörük ellátásának tartalma, mert jelentős részt vállaltak a lakosság tájékoztatásában, fertőtlenítőszerrel, maszkkal történő ellátásában, az idősek gyógyszerének kiszállításában. E tevékenység során veszélyeztették az egészségügyüket. Erzsébet, what has been the role of the trade unions in general also and of the MKKS been during these difficult times? Mindezek miatt az MKKS kezdeményezte a kormánynál az egészségkockázati pótlék biztosítását. Kezdeményeztük az alaptörvény megváltoztatását a home office igényvételének lehetőségeként. Kezdeményeztük a gyermekek online oktatása elősegítésére, a szülők otthon maradásának szabályozását a közigazgatásban. Az önkormányzati köztisztviselők és a közszolgálati dolgozók vonatkozásában a COVID-19 munkahelyi megbetegedésekor a 100%-os táppénz kifizetésének szabályairól, annak elősegítéséről jogszabálytervezetet készítettünk. Kezdeményeztük a közigazgatási szünet bevezetését. Erzsébet, we speak a lot at the moment about the reform of the European Union. What is for you, what is for the MKKS the most important role of the European Union? What has to be dealt by the European Union? Az EU-tól támpontot, információt szeretnénk kapni a tagországok példáján keresztül a különféle digitalizációs megoldások összefoglalásával. Fontos elemzési segítség lenne a közszolgálati munkakörök, végzettség, szolgálati idő és kereseti összegek összehasonlító felmérése. Az önkormányzati közigazgatási köztisztviselők nélkül nincs zöld jövő. Fontos tehát a fiatalok bevonzása a közigazgatási szakterületekre. Megfelelő keresettel, hosszú távú jövőkép kialakításával. Az EU-tól azt várjuk, hogy a munkaidő csökkentés lehetőségének jó gyakorlatait, annak folyamatát igyekezzen bemutatni, igyekezzen azt elősegíteni, és példát lehetne teremteni ezzel a nemzeti kormányok számára, és nem utolsó sorban pedig távlatot a fiatalok számára.